Az első igazán biciklis élménynek elmondható emlékem az volt, hogy mindig irigyeltem azokat a fiúkat, kisgyerekeket, gyerektársaimat, akik a férfi biciklit úgy tudták használni, mivel nem ért le még a lábuk a nyerekből, hogy a váz alatt bicikliztek, és az első élményem az volt, hogy én is tudtam biciklizni, és óriási élmény volt az, hogy egyensúlyt tudtam tartani, és hosszú métereken keresztül tudtam ezt a biciklit hajtani. Aztán utána természetesen onnét már a felnőtt bicikli az egy mindennapos eszköze volt egy falusi gyermeknek, de kimaradt az életemben 20-30 év, amikor biciklire nem nagyon ültem, munka miatt, talán lustaság miatt, meg amiatt, mert más sport volt az, amit az ember kedvelt. És eljött az idő, amikor mindenkinek az életében, amikor itt fáj, ott fáj, egy sportsérülés, egy másfajta sérülés miatt abba kellett hagyni a másik sportot, vagy azért kellett abba hagyni, hogy nehogy újabb sportsérüléseket kockáztasson. És hát mi lehetett a következő sporteszköz, hisz az embernek mozgásigénye van, szeret mozogni, és ez lett a bicikli. Szabad levegő, a szép táj. Egy nagyon jelentős Európai Uniós pályázat keretén belül 2 millió eurót nyertünk. Egy túraútvonal kiindulási pontot ki fogunk alakítani, amelyik családok számára, baráti társak számára lesz alkalmas. 4 várost köz össze ez az útvonal, amit ki tudunk jelölni, vagy éppen meg kell építeni e pályázat keretén belül, és ebben az az érdekes, hogy külföldi városokat is összeköt Nagykanizsával ez a kerékpáros út kijelölés, Kaproncát és Csáktornyát, valamint még egy magyar várost, Zalakaros fogja összekötni ez a kerékpárút úgy, hogy Zalakaroson keresztül el tudják érni azok, akik kerékpáros túrázásra adják a fejüket, a balatoni körpályát is. Tehát egy óriási lehetőség, és ennek a középpontjában itt Nagykanizsán mi vagyunk, pontosabban a csónakázó tavunk van. És 2 nagyon fontos építés fog megtörténni még e pályázat keretén belül. Itt a hátunk mögött van egy gyönyörű parkerdő, ebben a parkerdőben lesz egy világbajnokság megrendezésére alkalmas mountain bike pálya. Ennek a tervezése most van folyamatban, valamint ugyancsak parkerdő területén, egy másik helyszínen egy kiránduló és egy nem profi sportolásra alkalmas, de magát kipróbálni akaró kerékpárosok számára alkalmas pálya kerül kialakítás. Az egy nagyobb kör lesz, kevesebb akadállyal, de az erdőn belül lesz kijelölve ez a pálya is. Itt lesz a bizonyos központ, amit ön is említett, ahol kerékpárt lehet bérelni, ahol meg lehet pihenni, ahol egy üdítőt el lehet fogyasztani, vagy éppen le lehet zuhanyozni, hogyha valaki itt akarja befejezni az aznapi túráját. És azt mondom, hogy kerékpáros centrumot szeretnénk építeni, de ha a csónakázó tavat nézzük, és látja mindenki, hogy mi van mögöttünk, akkor azt láthatjuk, hogy ez többre alkalmas és többre képes az a csónakázó tó, mint hogy csak egy biciklis központ legyen. Éppen azért az elképzeléseink szerint ez egy lovas centrum, egy kerékpáros centrum és egy vízisportcentrum lenne, hisz a hátunk mögött azt lehet látni, hogy éppen a kajakkenusok, a kanizsai kajakkenusok edzenek. Ők, akik társszervezőként most már azt lehet mondani, egy híressé vált sárkányhajó bajnokságban részt vesznek. Tehát kimondottan egy pihenő centrumon belül és sportcentrumot is szeretnénk a kanizsai csónakázótóból kihozni, ahol biciklizni lehet, ahol majd valamikor remélhetőleg sétalovaglást lehet csinálni, mert versenyek már vannak a csónakázó környékén, és aki szabadidejében ki akar jönni egy kicsit csónakázni, ezt is megteheti itt a csónakázó tavunkon.